Na akkor üdvözlöm minden kedves horgászt. Kihívásnak ellentéve a féder technikáról szeretnék, hogy én mivel és hogyan használom a féder technikát. Akkor kezdjük a botok bemutatásával. A bot bemutatásával, amivel én szoktam féderezni. Kezdjük meg hát akkor. Egy Carfighter 360-as by Döme Team Féder. Carfighter 360 hosszúságú féderbottal, amivel én szoktam féderezni. Itt van hozzá a tagok. Akkor a hozzápászoló orsót szeretném bemutatni, az nem más, mint a by Döme Team Féder orsó, ami egy 6000-es by Döme Team Féder Power Fighter Pro 6000-es orsója, 25-ös zsinórral felcsévélve. Itt van jól látható a doboza is. Ezzel féderezni, ezzel szoktam féderezni. Akkor itt van, amivel a 2026-os évet fogom megkezdeni csali választással a féder technikánál. Ez nem más, mint a Haldorado Monster Pellet Box. 400 g pellet mix, 100 ml buster a fűszeres májas ízesítésben. Azzal fogom megkezdeni. Akkor melléje az nem más, mint a Haldorado Monster Pop-Up Method máj véres. Ez a kettő, ami kiadja magát így egymással. Ő lesz. És még egyet szeretnék hozzátenni, az nem más, mint szintén az meg nem más, mint a Bait Féder Pellet Mix ébredő erő, erősen fűszeres. Ezzel fogom még ezt melléje még használni. És mivel a Carfighternek, ez a Carfighter Féder 360-as bot, ez 40 g-tól 100 g dobolsúlyú, így akkor úgy voltam vele, hogy akkor választom hozzája a Method Féder szettet, töltőszerszám és 40 g mosólommal is egyben. Akkor még amit szeretnék gyorsan bemutatni, az nem más, mint az előke típus, amit szeretnék bemutatni, az nem más, mint megtalálom persze. Az nem más, mint a 10-es méretben a csalitüske horog előkével. 10-es. Ezzel fogom meg